Sziasztok srácok, itt vagyunk egy következő videóban, és ebben a videóban már egy versenyzatok meccsel folytat. És hát mik jöttek be frissítésként, tehát Atya úristen, nagyon-nagyon-nagyon jók jöttek be. Most így, hogy ugye VB győztes kártyák jöttek be, de mindjárt meg is nézzük. Nagyon sokáig vaciláltam, hogy kit hogyan szedjek ki. Jött be Exchange-be új Nico Williams-ke. Hát most meg fogjuk nézni, srácok. Nyilván most lejátszuk ezt a versenyzatok meccset, hogyha már elindítottam, de nézzétek, még ilyen 118-asokat dobál be. Ez mondjuk nem tudom, hogy volt 118. Lejárt a tocos badge, srácok, nagyon fontos. Ne essetek kétségbe, hogyha nem látjátok a badge-et, és hogyha egy jó vért visszaesett a csapatotok. Ez azért van, mert lejárt a tocos badge. Nagyon sokáig vaciláltam, hogy kit szedjek ki, de a szemfülesek már észrevehették, hogy ki az új név a csapatba. Ugye mondtam nektek is az elmúlt videókban, hogy a Schlotterbeckkel nem vagyok teljesen megelégedve, mert hát megvan neki is a hibája, és ez nagyon sokszor fájó volt, ezért kellett, amikor egy győzelem hiányzott, vagy egy döntetlen például a head-to-head championhez, azért kellett 4 meccset lejátszanom az egy helyet, mert annyit hibázott a Schlotterbeck, hogy az valami hihetetlen. De mondom még egyszer, a szemfülesek már észrevették, hogy ki az új srác a csapatba. Lilára tudtam egyelőre csak felrankappolni, nagyon szépen lövi a gólokat, ezt is ővel előttem. Az előző videóban is volt 2 fejlesztés, most is van egy fejlesztés, és majd még lesz, ha minden jól megy és sikerül nyitni egy 120-ast, akkor mindenféleképpen lesz egy 121-es a csapatban. Mindenki kapott egy ingyen 119-es Alex Bajnát, aki nagyon-nagyon-nagyon sok embernek hatalmas és óriási segítség lehet. Felvettem videóra, amiket ugye nyitogattam, mert elnyitottam minden pontomat, de egyszerűen nem jött semmi. Tehát nézzük is meg, Atya úristen, mik jöttek be, tehát Dani Olmo, brutális. Akkor ott egy Unai Simon, egy Rodri, és akkor itt a Summer speciálba egy Marcelo, aki nekem kifejezetten tetszik, nagyon szeretném egyszer kipróbálni. De azonban a Paolo Maldinit, akinek az előző lapja, azt hiszem az ott is, az meg volt nagyon-nagyon sokáig. Ezt a Schmeichelt is szeretném kipróbálni, úgyhogy meg is nézzük, srácok, hogy a Schmeichel mennyibe megy, mert nem teljesít valami fényesen a Neuer, és fixül a fogunk csinálni. 26 000 csak a Schmeichel, srácok, ő lesz a következő. Már lenne 10 pár ezrünk. Nézzük is meg itt mi a szitu. Ó, egy voucher, srácok. Hoppá, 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 hoppá. Akkor jövünk is ide bontogatni. Hát nem ér véget semmilyen bontás. Nem ér véget semmi. És mennyi pont kell a következőhöz, mert akkor lehet, hogy úgy lejátszuk majd. 80, nagyon szuper. Szóval ide lehet gyűjtögetni ezeket. 8000 rankapont, vagy 8000 gem, bocsánat. 60-ra vagyunk, lehet megcsináljuk azt, mert akkor Legendary-re tudjuk hozni az új játékosunkat. Menjünk be a The Words Game Eventbe, és nézzük meg, srácok, hogy mik ezek a frissítések. Igen, itt a Moments Gallery-be azt mérlegeltem, hogy itt hogyan tudni kiszedni. Champions Race. Úristen, ezt az Alex Bajnát többször meg se lehet csinálni, nem? Már pedig ez akkora volt. Ezt az Alex Bajnát lehetett megkapni, srácok. Nagyon nagy volt. És a következő
akit ki fogunk majd szedni. Hát 4 darab, még 2 kéne, mert akkor Slotterbecket se sajnálom ide. 3000 shard és egy 120-as. Nagyon-nagyon várom, srácok, ezt a Lamine Yamalt. Nekem kifejezetten tetszik, de van itt Cucurella, Laporte, Pedro Porro, Unai Simon. Ide már ez jó is lenne, ide már csak ugye a Bruno Fernandes hiányozt be tudnám tenni, de hát nyilván nem teszem most be. Aztán igen, de nem ért még mindig véget Exchange, és itt van, atya úristen, Lionel Messi, 121, Kylian Mbappé, 122, de ez 12 darab 117-es, vagy annál nagyobbat kér. 500 shard és egy 120-as, de mi ez az Mbappé, srácok? 163-as futás, Jézus atya úristen. Én a Bellinghamet fogom szerintem kiszedni, 2 darab 117 pluszos kell hozzá. Meg körülbelül még 700 shard, de az meg lesz. Meg a 120-as Bruno Fernandest én ide nem fogom sajnálni. És itt egy Viking Haaland, lehet, hogy őt is kiszedem, lehet, hogy az Upamecano szedném majd ki. Oda is már csak egy 120-as kell, és itt vannak a kisebb OVR játékosok. Igen, itt már láthattátok, hogy kit szedtem ki, de akkor menjünk is és nézzük is meg, hogy kit szedtem ki. Ott a Julian Alvarez. Nekem a Schlotterbeckkel elég sok gondom volt. Nagyon nem adta. Az Alvarez viszont így nagyon-nagyon pöpec. És így alakult át a csapat. Hát remélem, hogy tud hozni érdemben fejlődést. De akkor ez most inkább egy verzatakozós meccs lesz és beszélgetős, ugyanis nem vagyunk mi olyan kevés pontra, 60 pontra vagyunk. Attól a bizonyos 2026 rankább ponttól. Na nézzük, Wayne Rooney. Az ellenfelünk, ja, meg lesz minimum egy head to head. Csak azért, hogy meglegyen ugye a 60. És akkor viszont Legendary-re fogjuk tudni húzni. És ugyanúgy fogjuk gyűjtögetni ezeket a kis pötyiket. Egy hét maradt, a versus takot, a head to headet, valamint a manager módot szeretném felvinni minimum 10 csillagra. Mert ez így nagyon nem jó. Itt is a csávókkal már felrankáppolta. Ott ez, igen. A Ferran Torres. Hát ugye én őt valamiért betettem valamiért shardba. És ugye 119-esre felfejlődött. Mert ugye én őt vettem ki, de mindegy. Mindenkinek vannak ilyen bakiai. Hopp, az Alvarez. Így nem volt ez messze. És az indítás az Alvarez felé, srácok, és nagyon tetszik eddig az Alvarez. Ez úristen. És még nincs Legendary-re rankappolva. Az Olisén nagyon jó, viszont most már cserére érett. És a 3 OVR-re nagyobb Yamal. Nagyon tetszik az ő helyére. Eszméletlenül tetszik az ő helyére. És őt fogom kiszedni, azt a Lamine Yamalt. Leviszünk 2 darab ilyen versusokot, és utána pedig megyünk egy head to headet. Mentem most egy ligatársam ellen egy head to headet, kipróbáltam ott az Alvarezt, azért tudok véleményt mondani. Itt a Bruno Fernandes nem tudom miért ért labdába. Jó, még egy ilyen versetek után, és utána egy head to head. 3 csillag. Haladunk fölfelé. Haladunk, aztán én nagyon-nagyon remélem, srácok, hogy
jövő hét pénteki videóban már meg lesz a mind a 3-nál a 10 csillag. Ugye mert ezt a videót most csütörtökön veszem fel, de mikor ezt kirakom és ti látjátok, akkor meg már ugye péntek lesz. Jó, Na hát ő ellene viszont érdekes lesz, hogy fogok 10-et lőni meg nyerni. Nagyon-nagyon jó az a Pickford is, amit Exchange-be ki lehet szedni. Ez egyik ligatársam most szedtek, és hát néztem, ilyen 30-okkal jobb statjai van mint a Neuernek. Meg hát írták is nekem nagyon sokan, hogy ez a Neuer nem az igazi. Meg hát én is tapasztaltam azért. Ez a kifutásos playstyle, ez szerintem marha fölösleges egy kapusnál. Nem azért, mert nagyon jól lehet alkalmazni, aki tudja használni, annak nagyon jó. Csak azért volt, hogy kifutott, és ez pont head-to-headbe volt. Kifutott, és pont támadott az ellenfél, és nálam is az egyik védő egyedül volt, simán el tudtam volna vele passzolni társnak. És kifutott a Neuer srácok, és egyszerűen felrúgta azt a védőmet. Ez mi? Felrúgta azt a védőmet, és ebből így kaptam egy gólt. De mi ez, hogy nem tudok gólt lőni? Na, mindegy, ezt elveszítjük, akkor visszaugrunk 2 csillagra. De ez mi? Nem mondok semmit, 4 gólos vereség, úr. Idegesít ez ilyenkor. Jó, na ez megvan. Akkor én annyit mondok, hogy akkor menjünk egy head-to-headet is. És csapjunk bele a lecsóba. Nagyon-nagyon örülnék a Jamalnak, a Bellinghamnek, de igazából bármelyik 120 vagy a fölöttinek, mert meg még a 120-asok közül is bármelyiknek. Nyilván ilyen, hogy Saibari inkább nem, mert nem nagy név, nem az, hogy nem szimpatikus, csak olyan nem tudom, nálam nem bizonyított. Ha megvan ez a meccs, akkor viszont fel tudjuk húzni Legendary-re. Jó, az Alvarez-t. Hát ez az Ari, Nesta, ezek azért érdekesek voltak, még a Dembélére azt mondom, hogy oké. Hoppá. Kukureja eddig nagyon jól muzsikál, csak nyilván most már, hogy van belőle egyen jobb, így nyilván mindig a legjobb kell az embernek. De ez mi? És az Alvarez, atya úristen srácok. Hát szerintem nem csak névre lesz jó. Tud kamot játszani, de hogyha már az alapposztja az a csatár, akkor inkább abba játszhatnám. És akkor a Del Piero lenne csatár. Hát világbajnoki döntős a csapatba. Világbajnok hát van a csapatba, de még nem úgy, ahogy én azt gondoltam. Oké, hogy szar játékosai vannak. Viszont nagyon nyomja neki attól függetlenül. Le kéne lassítani a játékot, hogy edzésen szoktuk mondani, meg kéne nyugtatni.
De ez mi? Sokszor amúgy srácok annyira igazságtalan az IE, tehát amikor felrúg az ellenfél 16-oson belül, nézd meg, és nem bírja elpasszolni nyomorék Llorente. Szóval amikor felrúg az ellenfél 16-oson belül, és pár perc múlva megcsinálom én is ugyanezt az enyémen belül, az én 16-osomnál, akkor meg befújja a 11-est úgy, hogy az előbb nekem meg nem fújta be. De mi ez, hogy nem... De miért laggol, srácok? Áruljátok már el nekem, légy szíves. Mi az anya... Mi a francot tudnék vele csinálni, ne laggolj? Nézzétek meg, gusztustalan. Mindegy, majd jelentkezek, hogyha... Ha vége a meccsnek. Hát, mindegy. Nem mondok semmit inkább, srácok. Tehát a vége felé úgy elkezdtem laggolni, hogy ilyen... 4 óra késés volt. Nyomtam a paszt, akkor nem passzolt. Nyomtam akkor a driblinget, nem cselezett. Nyomtam azt, hogy akkor váltson át másra, nem váltott át. Idegesít. Na most akkor mégse kapom meg? Még 20 kell. Édes jó Istenem, ja, mert nem 40-et ad. Ez mennyit ad? 10-et mi? Igen. Ja, ez is csak 20-ot. Ja, jó, akkor elindítok egy menedzser módot, srácok, azt akkor majd jelentkezek. Ja, de már 2 kell. Oh! Hát, így sem mutattunk valami túl sokat. Azt sem tudom, hogy kik hogyan lőtték a gólt. Ja, Oliszi egyenlített ki, jó. Mindegy, most nem fogok lejátszani még egy meccset, mert nincs rá időm. Viszont a következő videóra, srácok, ígérem, hogy meg lesz. És mindenféleképpen kiszedünk valakit. Megpróbálunk kiszedni valakit a következő részben. Ja, és ugyanazokkal a játékosokkal, akikkel kiszedtem mi a neve? Az Alvarez-t. Ugyanazokkal ki tudtam volna szedni Nico Williams-et. Nem mindegy, majd őt is szeretném kiszedni. De egyelőre egyet. Na viszont, srácok, én viszont kivégeztem már mindent, úgyhogy én köszönöm szépen a figyelmet, meg azt, hogy itt voltatok velem. Találkozunk a következő részben, és akkor remélhetőleg majd tudunk fejlesztgetni posztokon. Sziasztok!